sikert! Köszönjük! Találkozunk! Ennek a résznek a vége a Balaton. És ennek a résznek a legvége a Balaton. Van 10 perc, hogy azért kell A költészet mindig őség, sóvárgás, sosem jól lakottság. Ha van kedvük, egy 5 perc múlva még hallhatnak, hogy újra. Köszönjük! Köszönjük! Nem! A verssor nem a tigris csodaszép csíkja, sőt, nem is a tépőfoga, hanem a szeme és az áldozat közötti magas feszültségű vezeték 100 másodperccel az ugrás előtt. A költészet mindig éhség, mindig sóvárgás, sosem jól lakottság. Az öregség nem az, hogy ráncokat fedezel fel arcodon, hanem hogy észreveszed szeretteid rejtett ütéseit, kopásait. És amiért valaha lelkesedtél, az most egyszer s mindenkorra hideged. Mélyebbek a léleknek ráncai, mint az arcon a varázslás. Fehérebb az illúzió hava, mint az őszhaj. A kéz erős, de semmit nem talál, aminek kedve volna még a szemhez. Ennyi csak az öregség. Elhal a szív, anélkül, hogy megállna. Villámgirlandok súlya nyomja az időt, mi a galériákat látogatunk, közben áldogálunk, várakozva a halálra. Hiszen a melankolikus szereti az ürességet. Meghallja benne lélegzetének visszhangját. A fekete lyukat a mindenség vakvezetőkkel. Finom zajok a fák lombozatán túlról. Régen könnyen köszörültem rajtad a nyelven, mint szelet köszörüli a kő. Míg így áldogálunk, halálra várva, nyáladzó csigák vagyunk. Így találnak el minket az évek lövedékei, finomak, a mosatlan kézen a lepedék. Figyeljük, hogy a szomszédok kifekszenek napozni. Napoznak akváriumaik dokjaiban. Ilyen az értelmes élet. Néhány sor a csuklónkba vágott, mint a kábelkötegelő, vagy bizonyos kérések és előírások. Ez már csak ilyen. A részletes felvételek a madarak énekéről, az államgépezetről, fényképek a futószalagokról a fal mellett belül. Az étel többnyire jó, inkább táplálni. Akkor is, ha a méhészt a méz közben kipergeti a nyelvből, és a naplemente fennakad a nyitott szájunkban, amíg így áldogálunk halálra várva, nem látunk gyakran angyalokat. Bár az ég, mint kipirosodó futó, a folyosónkon fekszik. A komódokat az örökké valóságnak átsúlják. A gondolkodás az imádságok között járkál, mint a dina lezárásokban, a lehulló sárga barackok szabadságában, közben így áldogálunk, várakozva a halálra. Szabad esésben a te karod is egy mozdulat, mint egy hullám, olyan kifejezéstelen és visszatérő a tenger kerevettámlája fölött. A délutáni programban néhány findingi énekel. Ismered a Space Nine-ot, Tesszából hallom először, olyan, mint egy jégkrémmel.
Az ország belsejében az oldalára dől egy táj. A volt helye 2-3 vélemény között van, akár egy almának a kosárban. Mellette dió navigációs eszközök a sötétség peremén, miközben így áldogálunk. Várakozva a halál. Húzd meg! Gyerünk! Gyerünk! 3! Csúszol! Gyerünk már! 4! Vigyázz, kisgyerek! Vigyázz, kisgyerek! 12 és fél. A temetés kapukat nyitott! A temetés kapukat nyitott! Számolod? 3, bocs, 4. Gyerünk! Nem lehet. 12 és fél volt. Gyere! És a megnyíló térségen át megláttuk az időfalait. És a megnyíló térségen át megláttuk az időfalait! Na akkor előről nézzük közösen. Mi volt? A temetés kapukat nyitott. A A temetés kapukat nyitott! És a megnyíló És térségen a megnyíló térségen át megnyíló térségen át megláttuk az időfalait. megláttuk az időfalait! Gyerünk! Húzd meg! Ez jobb idő! 12 és fél volt az előző! Ez mennyi? 5 és fél. 5 és fél. A halott a kisajtolt percek asztalán feküdt. Halott a kisajtolt percek asztalán feküdt. Hogy volt előről? A temetés kapukat. Temetés kapukat nyitott. A megnyíló téren. És felfogtuk, a napok a halottakat sem hagyják magukra. És felfogtuk, a napok a halottakat sem hagyják magukra. Mondd el előről, Léci, mert mi nem tudjuk ezt. A legeslegelején a temetés kapukat nyitott. A temetés kapukat nyitott, És a megnyíló térségen át és a megnyíló térségen át megláttuk az időfalait. megláttuk az időfalait. A halottak kisajtolt percek asztalán feküdt. A halottak kisajtolt percek asztalán feküdt. És felfogtuk, a napok a halottakat sem hagyják magukra. És felfogtuk, a napok a halottakat sem hagyják magukra. És föld alatt a sündisznók összegyűrték az éj fekete lapját. A föld alatt a sündisznók összegyűrték az éj Fekete lapját. A temetés kapukat nyitott, és a megnyíló térségen át megláttuk az idő falait. A halott a kisajtolt percek asztalán feküdt, és felfogtuk, a napok a halottakat sem hagyják magukra. A föld alatt a sündisznók összegyűrték az éj fekete lapját. A lepedők itt-ott hatásokként kifeszültek a környező erdőtalaj visszáján. Még egyszer? A hatások itt-ott lepedőként kifeszültek a környező erdőtalaj visszáján. A hatások itt-ott lepedőként kifeszültek a Környező erdőtalaj visszáján. Imre András fordításában hangzik el. Szóval a Füredi Fordítóház kezdeményezésére 6 európai költő érkezett tavasszal ide Füredre a fordítóházba, és különböző fordítók fordították az ő verseiket, valamint balatoni verseket is írtak, hogy ha már itt voltak, megihletődtek a Balaton által. Köszönjük, hogy ennyien eljöttek ide a sátor alá. Még hadd fejezzük be a Balaton Abszint című, és a két költőnek a neve, a spanyol Travallo és Antonio Rivero Travallo és a luxemburgi Guy Helmingen. Ez utóbbitól hallgassák meg a Balaton Abszint című számot. A reggeli nap üveggé változtatta a tavat. Türkiz, opálos, magas fényű. A költészet zöld tündére inni hívott. Balaton, Balaton, Balaton.
Balaton, Balaton, Balaton. Balaton, Balaton, Balaton. Balaton, Balaton, Balaton. Jöjjenek velem! Balaton, Balaton, Balaton. Balaton, Balaton, Balaton. So schlug das Herz! Balaton, Balaton. Balaton, Balaton. Így vert a szív, míg biciklivel a dombra felbicikliztem, és nem volt nálam víz. Aztán esni kezdett, és én kinyújtottam a nyelvem, mint egy légykapó, hogy elfogjam a tájat, ami verset követett. Az erdő folyékony zöldjében a szavak megfulladt. Egy üvegcsében összegyűjtöttem a keveréket, és mint értékes nedűt hazavittem magamat. Köszönjük szépen a figyelmet! Találkozunk 17 órakor Üreden! Na most tapsoljon! Minden jó! Szép napot mindenki!